Szép dobás, Bobby! Már is visszahozom. Srácok, senkit sem vágunk ketté. Csak bízzátok a vezetőtökre, hogy megtalálja Catnapet. Ébresztő, cicamicám! Ugye nem akarod ezt a csodálatos napot egy sötét tanteremben tölteni? Ó, gyerünk, csacska-macska! Kelj fel, és mozdítsd a lusta hátsód. Nem versz át kétszer. Mi lenne, ha csak bújócskáznánk? Rendben, mosolygó lények. Vegyük át újra. Ma bújócskázni fogunk. Bárhol elbújhatok a suli területén. Akkor vagytok meg, ha hozzátok érek. Szóval megpróbálhatok elfutni, és újra elbújni. Emlékszel az alkunkra, Catnap? Még jó, hogy? Rendben mindenki. Én leszek a fogó. Először is, mert én vagyok a vezető. Másodszor, meg mert. Pontosan. Bárhonnan kiszagollak titeket. Így nem vesztek el, bárhol is legyetek. Ezért nem mondjuk el neki, hogy ne legyen Miss Dillyfül. Jól van, a vezető vagyok, nem a mókamester. Rendben, elszámolok 100-ig. Jobb, ha elbújtok. 1, 2, 3, 98, 99, 100! Aki bújt, aki nem jövök! Hú, meg kéne kérdeznem babát, milyen számok vannak a 3 és a 98 között. Semmit sem érzek a sok pollen miatt. Hapci! Igen, kellett volna, Crafty. Áú! Hülye tövis. Aha, megvagyunk. Megvagy! Megint túlmenők vagyunk a játékhoz, hm? Akkor halkantomba és legközelebb bújjál jobban. Megvagy, citromnád. Atyám, nagyon leragadtam ennél a 2x2x2 feladatnál. Úgy tűnik, akkor balról jobbra kell megoldanom. Hallottál már a teknős és a nyúl versenyéről? Ez biztos. Csak pihenj, hisz nehéz napod volt, és megérdemled. És megvagy. Ha! Könnyű, mint az egyszer egy. Nem tudom, Hopinál volt, mikor elkaptam. Ide, cica, cica, cica. Nem bújhatsz el előlem, érzem a levendula illatod mindenhol. Egy kutya mindig visszahozza a labdát annak, aki eldobta. 28 perc. Nyertem! Catnap! Kelj fel, haver. Ó, szájon át lélegeztesselek? Elég hülye ötlet. Ó, tudom! Hátrébb! Ó, Catnap, sajnálom, nem kellett volna ilyen vadul játszanom veled és a társainkkal. Kérlek, ébredj fel, és mindig időben megyek lefeküdni, ígérem. Becsaptál, Catnap. De legalább ezúttal tényleg elbújtál. Tennem kellett valamit. Én vagyok a vezető, aki felkelt mindenkit játszani. Nem csinálom jól a dolgom, hagylak egész nap aludni. Úgy nézem, te is jó vezető lennél. A macskás módodon. Ha? Catnap!